Sziasztok, ez a második funkcionalizis ZH-nak a legelső feladata. Megadott egy phi H1 téren értelmezett valós számokba képező folytonos lineáris funkcionált, és ez így van definiálva. Ugye ez látszik, hogy valamiféle skalár szorzatra utal. Ez a H1 tér, ez ugye úgyis most a 0-1 intervallumon van értelmezve, ahogy nézem az iterálási határokat. Ezt úgy is írhatjuk, hogy ez a V1-2-0-1 tér, tehát azon függvények vannak ebben a V1-2-ben, amelyek abszolút folytonosak, illetve a deriváltjuk az L2-beli függvény, tehát a deriváltnak a második hatványának az integrálja az véges. Jó, ez most annyira nem is lényeges, ami lényeges ebből a H1-0-1 intervallumos térből, vagy hát a H1 térből általánosan, hogy ez egy Hilbert tér, tehát ezt órán elvileg ugye bizonyítottuk, tehát ez Hilbert tér, ugyanis a részreprezentációs tételnek az alapfeltevései között szerepel, hogy van egy funkcionálunk, ami Hilbert térről képez ugye a valós számokba, ugye a funkcionálnak ez a sajátossága, hogy mindig számokba képez valamilyen vektortérről, ami most nevezetesen egy Hilbert tér is egyben, akkor a Riesz-féle reprezentációs tétel azt mondja, hogy minden folytonos lineáris funkcionál, tehát az is, amit megmarad a feladatban, az kifejezhető egy rögzített elemmel való skalárszorzás segítségével, tehát a phi f-et, azt úgy is ki tudjuk számolni a Riesz-reprezentációs tétel szerint, hogy skalárisan szorozzuk az f-et egy valamilyen rögzített elemmel a vektortéren belül, tehát ugye a G egy egyértelmű. Ezt úgy is érhetjük, hogy ugye létezik egyértelműen, létezik felkiáltójellel, létezik egyértelmű G, hogy a bármelyik folytonos lineáris funkcionál ilyen skalárszorozatos alakban legyen reprezentálva. És akkor föl kéne ismernünk, ilyenkor mindig egy ilyen mintaillesztés, hogy nézzük meg, hogyan néz ki a skaláris szorzat ezen a H1-0-1 téren. Ugye az úgy nézett ki két függvénynek a skaláris szorzata ezen a téren, hogy ugye FG skalárszorzat egyenlő. Ugye hát A-tól B, leírom először általánosan, és akkor most konkrétan is, hogy A-tól B-ig F. Hát most ugye a G konjugált szerepelt eredetileg, de most ugye a valós számokba képez a Hilbert tér, ezért ugye a konjugálás az elhagyható, az csak a komplex érték esetén van jelentősége, és A-tól B-ig integrál ugye F derivált szor G derivált, ugye így definiáljuk a skaláris szorzatot ezen a H1 téren, és nézzük meg, hogy most ilyen 0-tól 0-1 az alaphalmazunk, ugye az A0 B1, tehát most konkrétan akkor ez úgy néz ki, hogy 0 és 1 között, ugye az F az a bemeneti függvény a funkcionálnak, azt nem kell bántani, a G helyére viszont megnézzük, akkor van itt egy T, azt írjuk be, plusz, és a szerencsénk van, akkor a t-nek a deriváltja fog meg, ugye az integrált így ketté lehet bontani, ugye összeget lehet tagunként is integrálni. Ugye az f derivált t szorozva ugye az 1, de az 1 az a t-nek a deriváltja éppen, tehát tényleg kijött ez a minta, hogy ez f-szer egy g-függvény, ahol a g-függvény a t, és a deriváltja, a g-nek a deriváltja 1, az szintén megjelenik itt, tehát ez valóban egy rögzített, most a rögzített elem ugye az a t, tehát ez a phi f, amit ugye föntebb definiáltunk, az nem más, mint egy általános f függvénynek a g1 előtti függvény vett skaláris szorzata. És akkor azt mondja a Riesz-reprezentációs tétel, hogy igen, hogy a folytonos lineáris funkcionálunk, akkor a funkcionál az felírható ebbe a skaláris szorzatos alakban. Ez a feltétel is teljesül, és a normája ennek ami lényeges ugye a Riesz-reprezentációs tételben még, hogy a normája ennek a funkcionálnak az nem más, mint a rögzített elemnek a normája, tehát a t-nek a A1-ben vett normája lesz a funkcionálnak az operátor normája, ugye ez a abszolút értékszerű elvetett phi az operátor norma, az a legkisebb olyan k-szám, amely mellett a phi abszolút érték az kisebb egyenlő, mint a k-szor a f-nek a normája. Jó, akkor a phi-t azt egyszerűen úgy kapjuk meg, ezt a phi normát, operátor normát, hogy vesszük a t-nek ugye ebben a térben a normáját, hogy arra figyeljünk, most a skalár szorzat indukálja a normát, tehát lényegében a t-nek az önmagával vett skalár szorzatát kell venni, ez a norma négyzet, és abból kell együket vonni, ugye így származtatjuk a normát a skalár szorzatból, tehát önmagával megszorozó skalárisan a függvényt, és az eleméből négyzetgyököt vonunk. Most konkrétan ez azt jelenti, hogy 0 és 1 között integráljuk ugye a t-szer t négyzet, plusz 0-1 között integráljuk ugye a t-nek a deriváltja az 1, egyszerűen akkor az 1-et, és az egészből még négyzetgyököt vonunk, ugye, és akkor ez gyök alatt t a harmadik per 3 ugye a 0-1 között megnézve a deriváltnak a megváltozását, plusz
ugye a t szintén a 0 és 1 között, és ezt itt bejelentesítjük, ugye a nullánál nyilván minden nulla lesz, az 1/3 plusz 1 az 4/3 a gyök alatt, tehát négyzetgyök alatt 4/3, ez a t-nek a normája, a h norma szerint, és akkor a Riesz reprezentációs tétel miatt ez magának a phi f funkcionálnak is az operátor normája. Oké, és akkor nézzük meg a kettes feladatot, tehát számítsuk ki, mivel egyenlő ez a négyzetreciprok összeg, vagy igen, ez négyzetreciprok összeg. Ugye ez így nagyon nem triviális ezt megoldani, tehát szállítólag így a 17. vagy 18. századi matematikusok is több száz, tehát ilyen százas nagyságrendű, majdnem 100 évet elett ezt mire kitalálták, tehát már az órai anyagra kéne itt támaszkodni ennél, és ugye ott jött képbe ez a négyzetösszeg, amikor felírtuk ugye a Besser egyenlőséget, ami ugye azt mondja, hogy a x-nek a norma négyzet, hogyha Hilbert téren vagyunk, és van a Hilbert tér által indukált norma, akkor a norma négyzete a bármelyik elemnek, az felírható úgy, hogy n megy 1-től végtelenig. Az abszolút, hát most ugye, mivel valós számokon értelmezett még az abszolút érték fölösleges, mert a négyzetre emelés az betölti ugye a szerepet, de akkor írom így, hogy komplexen is érvényes legyen a képlet, komplex számok között. Tehát az x-nek és az LK az ortonormált rendszernek egy vektor, azt mindjárt definiáljuk. Ez a négyzeten. Ugye ahol ez a halmaz, amiben ezek az LK-k vannak, ugye a K az bármilyen valós, természetes szám, hogy 1-től végtelenig. Ez az LK-knak a rendszere, ez egy teljes ortonormált rendszer, ennek a rövidítése TO NR, tehát tulajdonképpen ezeknek az LK-knak a lineáris kombinációjaként föl lehet írni a Hilbert térnek minden elemét, ez a teljes ortonormált rendszernek a lényege. És azt kell hozzá tudni háttérismeretként, hogyha vesszük ezeket a négyzetgyök alatt 2 per pi-szer sinus kx-eket, ahol a k szintén mehet ugye 1-től végtelenig, bármilyen természetes szám lehet, akkor ezek az L2 0 pi-ben ezek teljes ortonormált rendszert alkotnak, tehát tulajdonképpen az LK helyére ezek a négyzetgyök alatt 2 per pi-szer sinus kx-ek, azok beírhatóak, mert tényleg egy teljes ortonormált rendszerünk van, akkor ilyenek az LK-k. Akkor nézzük meg, igazából azt is megtehetjük, hogy kiszámoljuk külön a bal oldalt, meg külön a jobb oldalt, és az identitás függvényre kell fölírni ezt a Besser egyenlőséget. Az identitás függvény ugye az fx egyenlő x függvény, tehát az x-et ugye önmagát rendeli. És nézzük meg, hogy mi az identitás függvénynek az L2 normája. Tehát ugye a Hilbert téren belül érvényes az összefüggés igazából, tehát azt mondja, hogy a nullától pi-ig integráljuk az x-nek az önmagával vett skaláris szorzatát, tehát az x négyzetet, és ebből az egész nem is kell gyököt vonni, mert ugye a norma négyzetről van szó, tehát most is, hogy jobban illeszkedjen ebbe, hogy hogyan jön ki a skaláris szorzatból a norma, hogy akkor az x-nek veszem az önmagával vett skaláris szorzatát, ez adja meg az x norma négyzetet. Jó, tehát ugye integrálom nullától pi-ig terjed az alaphalmazom, és akkor x négyzet dx, ugye akkor az x a harmadikon per 3 egyenlő pi a harmadikon per 3, tehát megvan a Besser egyenlőségben a bal oldalam, az egyenlő pi a harmadikon per 3-mal, akkor most foglalkozunk a jobb oldallal. A jobb oldalon látszik, ez egy összeg, érdemes lenne általánosan fölírni ezt az XLK skaláris szorzatot. Ugye most már az LK az nem olyan homályos, tudjuk, hogy ez a gyakorlat 2 per pi-szer sinus kx, tehát ez konkrétan egy numerikus számolás lesz, tehát most a jobb oldalra foglalkozunk, és akkor írjuk fel az x-nek, az fx egyenlő x-nek is a gyakorlat 2 per pi, bocsánat, ugye ez még fontos, hogy az ne feledjük el, nem csak a sinus kx-ek még magában nem normáltak egyre, ezért kell ugye gyakorlat 2 per pi-vel felszorozni. És akkor integrálnunk kell ugye nullától pi-ig az x-nek, és a gyakorlat 2 per pi-szer sinus kx-nek a szorzatát. Kihozom a gyakorlat 2 per pi-t, hogy ez ne zavarjon be, és akkor egy olyan integrálást kapok, hogy nullától pi-ig kell integrálni az x-szer sinus kx dx-et. Akkor ezzel foglalkozunk külön, ugye ez egy ilyen parciális integrálásos feladat lesz majd. Most ilyen határozatlan integráltként írjuk fel, aztán határozottként is numerikusan majd a határokat bejelentesítjük, tehát
Az a feladatunk akkor, hogy a nullától pi-ig integráljuk ugye az x-szer, nem is azt mondom az előbb, hogy határozatlan integrál, akkor legyen határozatlan integrál, x-szer sinus kx dx, ugye legyen az u függvény az x, akkor a deriváltja egyszerűsödik ugye egyre, legyen a v derivált az a sinus kx, akkor a v ugye fölintegráljuk, az mínusz cosinus kx per k, mert a belső függvénynek ugye a láncszabály megfordításával a lineáris függvénynek a eredetségével ugye osztottam, és akkor az u-szor v, ugye az mínuszt igaztam már előre, x-szer cosinus kx per k, mínusz integrál, ugye u derivált szor v, ugye az a mínusz cosinus kx per k-nak az integrálja, azért mínusz x-szer cosinus kx per k, ugye integráljuk x szerint a cosinus kx-et, azért simán sinus kx, tehát mínusz az plusz, akkor az csak megint leosztok k-val, akkor sinus kx per k négyzet. Akkor ő lesz a határozatlan integrál, és akkor őt kell kiszámolnom ugye a határ megfelelő határok között, tehát akkor ez tovább egyenlő négyzetgyök alatt 2 per pi szer, ugye a mínusz x szer cosinus kx per k plusz sinus kx per k négyzet. Ezt kellene 0 és pi között megnézni, hogy mennyit változott a függvény. Hát ugye, ha nullát írom be, akkor sinus 0 az 0, itt az x helyére írom be a nullát, az teszi nullával az egészet, tehát akkor az alsó határ helyettesítésével nem is kell foglalkozni, mert az 0. Sőt, ráadásul itt, hogyha a felső határt nézem a pi-nél, akkor a sinus k-szor pi az is mindig 0, tehát ez a sinus pi szer x is nullázódik, vagy pi szer k, bocsánat, pedig x helyére írom be a pi-t. Itt pedig ugye a cosinus k-szor pi az egy érdekes dolog, hogy lerajzoljuk a függvényt, mondjuk a cosinus függvény ilyen helyen, akkor látszik ez a minta, hogy ugye a nullában fölveszi az egyet, a pi-ben ugye a mínusz egyet, és úgy meg ilyen periódikus függvény, tehát megint ugye a két pi-ben fölveszi az egyet, a 3 pi-ben venné föl ugye a mínusz egyet, és így tovább, tehát tulajdonképpen azt lehet elmondani erről a kifejezésről, amit itt látunk, hogy a cosinus k-szor pi az ugye a mínusz 1 a k-hadikon, tehát mondjuk, hogyha itt egyszer pi van, akkor ugye látszik, hogy mínusz 1-et vesz föl, 3 pi-nél szintén mínusz 1-et, tehát ahány szorva megszorozva ugye a pi, a mínusz 1-nek annyiadik hatványa lesz a cosinus k-szor pi-nek a kiértékelése, tehát ez mínusz pi, ugye a x helyre beírtam a pi csak simán, szer ugye itt mínusz 1 a k-hadikon, osztva, ugye a k-val arról ne feledkezzünk, még az ott volt eredetileg is. Ha mindent összevonok, akkor ez nem más, mint ugye mínusz 1 a k plusz egyedike, mert ott volt már egy mínusz 1 előtte, szorozva pi per k. Szuper. Akkor a jobb oldalon egy ilyen skoláris szorzat, az így néz ki, hogyha abszolút térőbe teszem egy négyzetre emelem, akkor nézzük meg ezt a jobb oldalt, ezt a szummát hogyan alakul. Tehát most ebbe a helyettesítem be ezt a konkrét dolgot, amit kiszámoltam az x meg az lk-nak, ami nevezetesen a négyzetgyök alatt 2 per pi szer sinus kx-nek a skaláris, az érték az lk-nak. Tehát akkor a jobb oldal, írom, hogy j, hogy az a szumma, k megy 1-től végtelenig. Most itt véletlenül az indexnél rendet írtam, de ugye a futóindexként ugye a k-t használom, akkor nyilván itt k kell. Tehát ugye ez a négyzeten, ugye a mínusz 1 akárhányadik hatványa van négyzete, ugye 1, ez pi négyzet per. Sőt, bocsánat, itt lemaradt megint valami. A gyakorlat 2 per pi. Itt is ugye a gyakorlat 2 per pi, és hogyha ezt négyzetre emelem az egészet, akkor az jön, hogy 2 per pi szer pi négyzet per k négyzet. Szer pi négyzet per k négyzet, tehát ezt kiszámoltuk az előbb, és azt négyzetre emeltem ugye itt akkor. Ugye ez jön ki. Egyszerűsítéssel ugye pi-vel tudok egyszerűsíteni, az ugye 2 pi-t kiemelem az egész szumma elé, az 2 pi szer szumma, k megy 1-től végtelenig 1 per k négyzet, és az egyenlő ugye a bal oldalon, amit már kiszámoltunk, hogy az mennyi is volt, az pi a harmadikon per 3 volt. És hogyha raosztunk, hogy a 2 pi-vel, akkor látszik, hogy ez az összeg, az pi négyzet per 6. Ugye az akkor a végeredmény 1 per k
K négyzet az pi négyzet per 6.